Hányadik hullám? Nem értük be a hullámot, csak hogy végigjátszás. Na, Hellóztok! Én Gosz vagyok, és itt van újra velem Player. Örülök a 14 megtekintésnek előre is, köszönöm szépen. Most az... Tegnap kicsit hibás volt, mert véletlenül a 11. hullámnál kezdtük. De most az elsőnél kezdjük el. Kezdjük el, szóval most kezdődik igazából a végigjátszása, csak előtte ilyen bemutató videó. bemutató volt, hogy milyen nehéz lehet, de itt az első, második, ötödik, ezek könnyűek igazából. De ha már a 10-nél túl vagytok, onnét már nem lesz könnyű. Azt most megmondom. Aki tapasztaltuk. Tudjátok már melyik ez a pálya? Majd néztétek az első videónkat? Igen, aki megnézte. Ha nem tudjátok, akkor ajánlom, hogy nézzétek meg az első videónkat. És dobjatok rá egy lájkot, és ne felejtsetek el feliratkozni. Oké, akkor kezdjük a meccs. Itt is volt egyet. És azt hiszem, akkor is fedeztek minket, szóval... Könnyű. Jó? Én figyelek hátulról. Ott az utolsó. És már kész is. Az első hullám, ez a könnyűség benne, de egy idő után nem lesz az. Nem volt valami nagy szám az első hullám, de hát ez még csak ilyen bemelegítő volt. Igen, gyere vissza. Megint innen tudom. Kiszedtem őket mindig. Közben kapni kezdett az altató gáz, amit ismét ledobok. Hol vannak? Szép volt. Te hallasz? Várjál, átváltok sokkolóaknára. Azt szeretem. Picit belelépett a sokkolóaknába. Hátja? Ja, előtt Hopp. Kösz, elintézhetem? na, ezzel kész a második hullám is. Csak 2 töltem. Látjátok, hogy ez egyszerű kis pisztollyal is el lehet intézni, de annyit találok, hogy ne vegyétek meg elsőről a nagy fegyvereket. Nyom hosszan az X-et. És ha mész vele, X-el el tudod lökni. Tudom, írja. Látjátok? Még tuszt is lehet ejteni. Egy kutya ott van. Hát, ja, az biztos a sokkolóknál. De nagyon jól kell figyelni, mert azért... Letettük a haverunkat. Sokkolóknát ledobjuk. És most nézzük, hogy mi történik. Jönnek? Hadd jöjjenek! Hadd jöjjenek csak a sokkolóknához. Wait, something happened here. Szegény kutyus meghalt, nagyon lászlás. Most vizétre fog lejjön. Igen.
El vagyok két foglalva. Nem már le. Hoppa. Ez szoktam be. Na mindegy, most az az utcsó. Aha. Akkor jó lenne picit sietni, mert én Siettek. majd az életem. Most pedig jön a kivégzés. 1, 2, 3, jó repülést! Fölélettem. Léci, Bocsánat. én akarom fegyvert váltani. Gyors leszek. Hát ja. 4-16-ra visszaváltam. Itt tudjátok a fegyvereket is váltogatni, esetleg nem tudtátok. Igen. Vigyázz melletted megint. Ide nem lehet be. Hopp, közben az Antnak kinyírta a kutyus. És még egyet lerakok. Miért zajos ez a fegyver? Most várom a következő áldozatot. Ki belelép. A robbanása az az, amikor fölrobban az aknak. Amit lehelyeztem. Nem akarjuk túlzottan sokáig Elhúzni. húzni a videón, mert ugye nagyon... Oh my god! Látjátok? Ezt szeretnék a valamit. Kutya! Anyám! És lőnek! Szeretnék pusztítani. Nyugi! Az szép volt. Így kell elintézni 4 ember. Elkapom! Nem a... Várj, figyelj! Odadobtam. Figyeltem. Tapadós kamerát. Hány perc megy? Még egy hullám bőven belefér a videóba. Kapd el kölyök! Hát, ilyen is néha Idő a célpont. Nyugi! Nem! Zsákolásért címzés. Nem zsákolás. Áradékok. Nyugi, ghost. Megsérültem. Francba. Nyugi, felezd be. Próbálok fedezni, ahogy csak lehet. Jó. Segítség, és lőnek. Meghaltam. Nem! Gyerünk, siess, Ghost! Köszi! Az enyába! Kösz! Abban lehet, hogy ez csak azért volt, mert meg volt az 5. hullám. Már is az 5. hullámnál vagyunk. De maradjunk. De maradjunk, gyere. Maradjunk. Te. Akkor várunk ide. És megpróbáljuk a 6. Nyomd az ad. 6. hullám. Ez
viszont kezd nehezedni. Igen, ez van, nem lesz olyan könnyű, mint az elmúlt 5 hónap. Igen. Ó, léptünk. Most innen jönnek, vagy honnan jönnek? Vigyázz, jönnek. Bok! Lépjél vissza. Várj! Miért? Mit is ott? Elintézem. Mit csinál ez? Nyugi, tarts fel egy kicsit, még újra éreztelek. Elintéztem. Lépjél bele a sok alapnámba. Segíts, boss. Mindjárt. És felezlek innen. Nem is tudtam sok alapnámba. Tudjuk kivégezni. A sok alapnál. Tiszta. Gyorsan. Nem. Villanógránát, megvakítjuk őket. Szeretek bumbogatni. Bum bum! Nyugi, kinyírom. Papa! Tüzel! Tüzelném, csak hogy mindjárt. Lelopom őket foszforgránátok. Közben gyűjtök egy kis életet. Ott van. Ott kemény. Volt. Oké. Ja. Most. Srácok, sajnos ezután a hullám után mennünk kell, mert kezd. Hosszú menne a videó. És megkát azért a végigjátszást azt nem akarjuk. Y. Nyugi. Papa. Szerintem gyere vissza. Oké. Innen. Van picit lassan tölt be ez a kis fegyver. Már fedezve. Oké. És már a gépfegyó. Kis bug. Sajnáljuk. Viszlát tudós. Viszlát ilyen emberek. Mondjuk gépfegyverre nem olyan nehéz. Innen jön? Jó, hogy még nincs rajtuk CD. Ja, C. A Call of Duty van rajtuk. Van egy tapodos kamerám. Mit tudom, hogy leröpök egyet? Hol lehet robbantani?
Nem Ennyi is lett volna ez a végigjátszási videó. Közelebb találkozunk. A 8. hullámban. És 8-tól meddig fogjuk? 12-ig fogjuk játszani. Na, hellóztok!